mint most az Oidipusz két fia egy napon kettős végzettől ölve és öletve halt, testvérkéz vágta förtelemmel esvel, én nyertem el a főhatalmat és a trónt, mert én vagyok a legközelebbi vérrokon. A mindent látó Zeusra mondom, nem tűröm némán, ha látom, hogy népemre üt fejet romlás közelget, és ki a város gyűlöli, nem lesz barátom az, mivel szentül hiszem, hazánk a mi mentőhajónk, s míg egyenes, bizton halad, barátunk is lesz bőriben. E várost ilyen törvényekkel éltetem, és ezekkel testvér szellemű parancsom is, mit Oidipusz fiairól kihirdetett. Ki megcsatázott városunkért, s hősiesen halt, Eteoklész légyen eltemetve most, dicsős hírban, oly szent szertartással, amely megilleti a lent nyugvó hősöket. Polüneikészt, ki ennek egy fivére volt, mert bujdosásból visszatért, a szülőhelyét és annak isteneit rohant kiveszteni, tűzzel perzselni, rokonai vérével eltöltekezni, s rabbá tenni minket, úgy hirdettetem ki város szerte, senki nem merje őt eltemetni, megsiratni, mint szokás, de tetemét hagyják ott temetetlenül, kutyáknak, keselyüknek, undokétekül. Ez hát parancsom, senki aljas tőlem oly megbecsülést ne nyerjen, mi jónak dukál. De a hazánkhoz húzót és ragaszkodót én felmagasztalom, ha él, ha már halott. Te, ahogy jónak látod, úgy teszel, Kreón, a városvédővel, rontóval egyaránt. A törvény ura vagy. Csak neked van jogod nálunk ítélni élők és holtak fölött.